Hello mindenkinek, én Big vagyok, és itt lennék egy új videóval, amiben beszeretném nektek semmi mondani nektek, hogy én csinálok egy olyan videót, amiben Chipsy, hogyha ő is beleegyezik, még nem tudtam megkérdezni, hogy csinálunk egy építek város sorozatot, és mindenkinek segítünk, azaz magunknak, mert ez közös város lesz, és ebben lesz majd egy kis film, nem is biztos, de biztos, értitek. És még annyit akartam elmondani, hogy én mindjárt kapni fogok egy ilyen kis webcamot, vagy mi az ilyen kamerát, amiben meg tudom izélni így a pofákámat. Szóval olyan csipesznek nem nagyon biztos. Na, értitek. És kb. Ennyit akartam még bejelenteni, de még van pár, amit be szeretnék nektek jelenteni, az, hogy lassan építettek nekem, meg Chipsnek is külön nem szeretnénk külön mapukat kivinni ketten, de ha szeretnétek, akkor csinálhatok egyedül itt, de vagy 3 főre, vagy 2 főre, de inkább 2 főre csináljátok a mapukat. És ha valaki tudja, hogy kéne elfogadni, vagy hova kéne elküldeni a mapot, abba leírom a Skype-nál, és akkor segíthetne nekem, Kent uramnak, meg is halálnánk, és hát elég kevés feliratkozónk van, nekünk ez nem is probléma, mert magunknak is csinálnánk videót. Szóval ja, ezzel a városos hülyeséggel szeretnék nektek így beszélni egy kicsit. Amint láthatnátok ezt a képet, ezt szeretnék megépíteni. Először is ha látszassátok ezeket a hegyeket, ezt, vagy ezt fogjuk megépíteni először, vagy pedig ezt, de nem biztos. Azért láthattátok ott az egérmet, mert nagyon nehezen tudtam megoldani ezt, hogy lássátok ezt a képet. Jó sokat szenvedtem. Először is én annyit fogok csinálni ezzel, hogy a Chips megcsinálja a közép területet, én meg azokat a hajókat, amit láthattál, de csak ennyit mondok el, a többi titok. Egyébként ez nem is város, most jöttem rá, hanem ilyen, hogy mondják azt, vár típus, vagy ilyesmi. Háttért megszokhattátok már, az a sok megtekintés, szóval sok kommentet nem is szoktunk kapni. Nagyon szívesen szeretnék így csinálni egy kérdezfeleleket, de ugye még nincs rá elég zsozsika. De most nem azért csinálom, csak lesznek vlogok, ugye akkor megoldjuk a telefonnal vagy a tablettel, szóval igen. Ennyit akartam volna, ha tetszett, iratkozz fel, itt volt velem senki, azaz magam. És még ezután el szerettem volna mondani, nem tudom most miért köszöntem el előre, a végén nem is fogok elköszönni, hogy én tőlem várhattok inkább sok vlogot, és közösen, de közösen nem biztos. Én a Gekomra fogok egy történetet elmesélni, hogy mi történt is vele. Szóval nem is köszönnek el, csak annyit mondok, hogy sziasztok! Sziasztok! És dobjatok egy lájkot, hogyha még nem vagytok feliratkozva, akkor most megtehetitek, hogyha most először láthassátok a csatornát. Szóval akkor el is köszönnék, sziasztok!